A Magyar Telekomnak, mint a régió egyik vezető infokommunikációs vállalatának és mint egy inspiratív vezető vállalatnak egyrészt társadalmi elvárásoknak is meg kell tudnia felelni. Az infokommunikáció az a világon 12 gigatonna szén-dioxid kibocsátást tudna megelőzni, ami 2000 magyarországnyi éves szén-dioxid kibocsátást jelent. Nem csak a társadalom várja el azt a Magyar Telekomtól, hogy tegyen is valamit a környezetért, vagy a klímavédelemért, hanem elvárják a befektetők. A befektetői elvárásokban pedig egyre nagyobb szerepe van annak, hogy melyik cég milyen tényadatokat tud közölni arról, hogy ő mit tett. A karbonsemlegesség egy olyan eljárást takar, amivel egy vállalat karbonlábnyomát nullává tudjuk tenni. A 2010-es kibocsátásunk 130 000 tonna környéken volt, ezt 2017-re kb. 100 000 tonnára csökkentettük, különböző energiahatékonysági beruházásokkal. De itt nem álltunk meg, a kibocsátásunkért felelős elektromos energia felhasználásunk kb. 75%-át adja az összes kibocsátásnak, ezt úgy csökkentettük, hogy kizárólag zöld energiát használtunk. A maradék 25% kibocsátásunkat zöld projekt támogatásával semlegesítettük. Ezek az egységek pontosan annyi szén-dioxiddal csökkentették a kibocsátást a világon, mint amennyi a mi kibocsátásuk volt. Tehát a Magyar Telekom csoport szén-dioxid kibocsátása 0 kg szén-dioxid. 2014 és 2016 során a Magyar Telekom hangszolgáltatásait migráltuk át IP hálózatba. Ez nagyságrendileg egy 800 000 vonal, PSTN, ISDN 2 és ISDN 30 szolgáltatás migrálását jelentette. Nagyságrendileg 30-40%-os energia megtakarítást sikerült elérnünk. Az energiafelhasználásra a legnagyobb hatással a távközlési berendezések területén végrehajtott fejlesztések, illetve az IT géptermek konszolidációja volt. Az új eszközök kisebb helyet igényelnek, energiafelhasználásuk alacsonyabb, működési feltételeiket biztosító infrastruktúra energiafelhasználása is jelentősen kevesebb. Az oktatási épület tetején napelemfarmot létesítettünk, ez várhatóan a létesítmény energiaszükségletének 25%-át megújuló energiából fogja biztosítani. Mi az innovációs csapatban azért dolgozunk, és kifejezetten olyan projekteket keresünk, amik támogatják a klímaváltozás elleni küzdelmet, illetve az energiahatékonyságot. Nagy lépéseket tettünk a Smart Metering, Smart Grid piacon, voltak intelligens közvilágítási projektjeink, illetve konkrét energiamenedzsment termékünk is van. A Telebike rendszer idén volt 5 éves. 2013-ban egy pilot évvel indítottunk. Az annyira jól sikerült, hogy 2014-ben ezt a rendszert továbbfejlesztettük, és nagyjából akkor érte el a mostani állapotát. A tabletes e-aláírás, valamint a Magyar Telekom üzletterei kihelyezett tabletes elektronikus HSF megoldás bevezetésével 2 év alatt 70%-kal csökkentettük a nyomtatást. A papírfelhasználás csökkentésével évente 175 tonna papírt spórolunk meg, és 2800 fát mentünk meg a kivágástól. A munkatársak rendelkezésére áll egy keretösszeg, amelyből 5 gépjárművet választhatnak maguknak, ami hibrid és elektromos autó esetén jóval magasabb. 2010-hez képest jelenleg megdupláztuk a hibrid és elektromos autók arányát. Jelen pillanatban ez az arány 10%, 2020-ig szeretnénk elérni a 30%-os arányt. Lefettük Budapest területét a Narrowband IoT hálózattal. Az egész technológia a gépek közötti kommunikációra lett kifejlesztve. Egy átlagos parkolóhely keresése egy olyan 4,5 km plusz utat, 10 percnyi plusz autózást jelent, amely jelentős mennyiségű karbonkibocsátást is hordoz magában. Azzal a megoldással, amelyet mi piacra szeretnénk vinni, csökkentjük a környezeti terhelést is, azáltal, hogy nem autóztatjuk fölöslegesen az ügyfelünket. Abszolút az élen jár a Magyar Telekom a klímavédelembe. Mi már 3 éve vagyunk karbonsemlegesek, T-Systems pedig 4 éve, egész iparágban elsők között vagyunk ebbe. Ez egyfajta felelősség. Egy olyan világot szeretnék személyesen is hagyni, ami jobb, mint az a világ, amit én örököltem. A fenntarthatóság, a klímavédelem, ez nem csak egy corporate social responsibility, extra dolog, amit kell csinálni, hanem integráltan kell befoglalni az üzleti életünkbe és a magánéletünkbe is.